hogy hitelből. Tehát például egy családnál van romlás, fölvesz hitelt, akkor ez ideiglenesen életszínvonal növekedést eredményez. És miért gondolják azt az emberek, hogy egy államnál, egy országnál nem így van? Ha az állam fölvesz hitelt és azzal bármilyen területet támogat, amely ugye a lakosság felé irányul valamilyen szinten, akkor ez csak ideiglenesen fog életszínvonal növekedést létrehozni, de egy még nagyobb életszínvonal csökkenést fog eredményezni. Miért? Mert minden országban a hitelt, amit az állam fölvesz, azt a lakossággal fizetteti meg. Mindig, mindenkor. De ez mindig így volt, még a szocializmusban is. Tehát egyszerűen érthetetlen számomra, hogy az embereknek nincs annyi sütnivalójuk, szó szerint, hogy nem látják, nem gondolják át, hogy ez hogy működik. Tehát nem gondolják át, hogy ami kicsiben működik, az nagyban is úgy működik, ami nagyban úgy működik, az kicsiben is úgy működik. Tehát nem gondolják át. Tehát nem veszik a saját példájukat, vagy a szüleik példáját, hogy akik hitelt vettek föl, és nem termelő eszközökre vettek föl hitelt, hanem fogyasztási eszközökre vettek föl hitelt. Tehát az országok, akármilyen hihetetlen, fogyasztási eszközökre veszik föl a hitelt, nem termelő eszközökre. Oké? Tehát hogy az országban a lakosságnak betömjék a száját, becsukják a szemét, mert ha többet fogyaszt, akkor nem lázong. Tehát azért, hogy ne lázongjanak, fölvesz az állam hitelt, ezzel tehát segíti az állampolgárokat valamilyen szinten, ezáltal az állampolgárok fogyasztanak, és így csöndben vannak. Tehát van egy mondás, hogy addig az emberek hallgatnak, míg tele a hasuk. Érted?